A harmadik lecke megint egy megvetett állatról szól, a fácánról. Ez a kifejezés, hogy balfácán, az ügyetlen emberre szokták mondani, aki nem tudja jól magát álcázni, aki lebukik, aki úgy lép fel, ahogy nem lenne szabad. Honnan veszik ezt a képet? Na, hogy aki kimegy határba biciklivel, vagy gyalog, vagy traktorral, vadászként, vagy kutyákkal, az könnyen találkozik egy fácánnal. A fácán, ha emberek jönnek, a fácán kitén-fereg eléjük az ő gömbölyedett testével, fényes tollával, rikácsoló hangjával, hosszú farkával, és tényfergő járásával az út közepére kijön, éppen akkor, amikor jönnek valakik. És mindenki azt hiszi, hogy mennyire ügyetlen madár, hiszen minden állat rejtőzködik, ez meg magára hívja a veszélyt. Erre a kutyák rászaladnak, akkor a szántás felé kezd el szaladni a fácán, és az a dülöngélő járású fácán, aki csak teteti magát, hogy ügyetlen az úton, nagyon jól tud szaladni a szántáson, holott a nyúl ott nem bírja az iramat a kutyával. De a fácán egy ideig bírja, és amikor már a kutya szalad, annyira közel van hozzá, hogy a hosszú farkát eléri a fácánnak, akkor a fácán csak csap egyet a szárnyával, és felszáll. De nem, mint a helikopter, pedig úgy is fel tud szállni, személy szerint láttam, hogy a fácán fel tud szállni úgy, mint a helikopter, egyenesen földről, egyenesen felfelé. De ő nem száll fel a kutyától felfelé, hogy megmeneküljön, hanem nagyon-nagyon alacsony a földszint száll. Alig emelkedik fel a földről, azért, hogy a kutyának még mindig az az illúzió legyen, hogy mindjárt utolérem. Egészen alacsonyan száll, és nem igyekszik túl gyorsan szállni, csak úgy, hogy a kutya éppen csak, hogy az orrával, csak a fácán farka hegyét éri el. És így repül, ameddig a kutya bírja loholni utána, közben a vadász levette a puskát, és lelövi a fácánt. A fácán a mellkasával földre zuhan, a vér folyik belőle, a kutya nagy hősiesen ráugrik, megcsavargassa a nyakát neki, és amikor kiszenved a fácán, akkor a kutya nagyon boldogan viszi a fácánt a szájába, miközben annak lóg a feje. És a gazda ugye megsimogassa a kutyát, fogja a fácánt, megsatszolja hány kila, és azt mondják, hogy na de ügyetlen volt ez a fácán, minek jött ki. Na milyen nagy hiba volt, hogy kijött. Végzetes hiba volt velünk packázni. Közben meg a fácánnak ez volt az életének a napja. Ő ezért született. Ugyanis, ha egy fácán kitén-fereg elébed az útra, akkor tudnod kell, hogy a közelében ott van a fácántyúk és a fácáncsövék. A fácán nem buta állat, nem a halált keresi, hanem ő azért jön ki, hogy a veszélyt magára vegye. Ha a halál jönne a családjára, ő azért jön, hogy a halált is magára vegye. Nem a halál szeretete miatt, hanem a családja iránti szeretet miatt. És ez a Krisztusnak a képe. Azért említem meg az állatok között a fácánt, mert ahogy a fácán azért született, hogy a fácántyúkot meg a csibét megmentse az ő halálával, ugyanúgy Krisztus is azért jött, hogy a bűnösöket megmentse az ő halálával. Neki nem lett volna szüksége a halálra. Nekünk járt a halál. És azért jött, hogy elvegye magára, hogy mi megmeneküljünk. Hogy nekünk életünk legyen az ő halála által. És hogyha a fácántyúk
tudna beszélni, azt mondaná a lányainak, hogy ilyen férjet választatok magatoknak, nehogy valami léhűtőt. A fiainak meg azt mondanák, hogy nehogy valami huligánok legyetek, hanem nézzétek meg apátok, hogy milyen volt. Így éljetek ti is, hogyha egy lány rátok bízza magát. Készek legyetek meghalni érte. Mint ahogy írja is a Bibliába, hogy ti férfiak úgy szeressétek a feleségeteket, ahogy Krisztus szerette az egyházat, önmagát adván érte. És nekünk mit mond a Szentlélek? Az, hogy szemléljétek a ti uratokat, Jézust, aki azért jött, hogy engeszteli áldozatul a mi bűneinkért, önmagát adja, hogy mi legyünk ezután ne a bűnéi, hanem a mi Urunké, aki megmentett minket. Isten segítsen meg minket ebbe. Méltó válaszul adjuk az életünket a Krisztus.